csatorna főtámogatója a Triumph Budapest. Sziasztok! Eljött a hétfő, és újra fönt vagyok Pesten, amit ígértem, a hétfői nap és a motor átvétel. Ez a mai nap is izgalommal teli volt, az egész éjszakám, szinte alig bírtam valamit aludni, azért nagyon vártam ezt a mai napot. De ez is eljött, itt vagyok újra a szalonnál, úgyhogy most már menjünk be a szalonba, és átveszem a motoromat. És akkor nézzünk be. A motorom, amit már tudok, itt van a ponyva alatt, és akkor mindjárt a leplet levesszük a motorról. És akkor nézzük a leleplezést, húzzuk le a kis ponyvát a motoromról. Hú, ez igen. Gyönyörűséges, gyönyörűséges. Benne vagyok, Petikém? Köszönöm szépen. Hú, ez egy nagy dolog, srácok. Az igen. Hát elmondhatom, hogy boldog vagyok. Az tény és való. Kurva jó. Szépek a dobozok, szép lett a bukócső rajta. Ami még rákerült, látjátok az előző videóban, amit nem lehetett látni a dobozok. Rákerült a bukócső. Tökéletes, tökéletes. És akkor mai naptól pedig majd szépen indul a bejáratás. Parancsolj. Srácok, amikor a kereskedő kezetekbe adja a kulcsot, azért az nagy szó. Köszönöm szépen. Mi köszönjük. És akkor nézzük. A kicsomagolásra is ezt mondtam, ez a kurva jó élmény. Ez igen. Azért a gyújtást azért adjuk már rá. Fókuszáljunk arra. Welcome, Hege! Beszarok! Azt a jó életbe! Köszönöm szépen, srácok! Azért mindenre gondoltam, de erre nem, hogy a motorom beköszön így az első alkalommal. Azért ez szenzációs. Láttátok? Azért még erre is gondolnak a Triumph Budapestnél. Itt van az új forgalmid, ellenőrizd le az adatokat, remélhetőleg rendben lesz. Ha nincs, akkor az baj. Hegedűs Csaba bele van írva, úgyhogy valószínű ez az én motorom most már tényleg. Rendben leszel, ezt mindjárt a helyére tesszük, és akkor hát a szokásos egy kis. Jó. És akkor ebben a mappában. Mappa benne van minden. Nagyon szuper. És most már a rendszámom is, akkor nem fogom a videókból kitakarni a rendszámot, ez vagyok én. Ez ennyi, Noel, itt az alján? Oké. És ez meg így. Szuper, rendszám is a helyén. És akkor a próba már a műhelyben meg volt, de akkor nézzük újra. Ez az. Most másfél hétig másról nem fog szólni az életem, csak a motorozásról. Tök fasza, nagyon jó. A motoromnak az első lépései, amit Noel tesz meg vele, de nem fölülve beindítva. Szuper. Leverni az oldalát. Igen. Még most fölborítod, visszabírjuk tolni. Most már tiéd. Igen, már a papírokat átvettem. Szenzációs. És akkor felszerelem gyorsan rá a kis tartókat, a ramos rendszert, mert azért a GPS-emet hazafele muszáj lesz, hogy használjam. Attól függetlenül, hogy majd a Triumph Connectos történetet össze fogom rakni, de mindjárt ide fölmegy a GPS tartó, ide meg szépen fölkerül a 360-as GoPro-nak a tartója. Ez, amit most szerelnem kell gyorsan itt a szalonnál, mert az elinduláshoz ez nekem fontos, hogy ez rajta legyen, csak az önzáró anya egy kicsit nehezebben működik rajta. És akkor szépen rárakom a GPS tartómat. Én azért ezt szeretem. Utána egyébként ide majd vettem egy ilyen androidos fejegységet, ami föl fog kerülni, és majd szépen bekötjük az akkumulátorra, de most első körön a telefon szépen rányom, hazafele úton biztos, hogy jó, és ide a szivargyújtóba szépen bebírom pattintani az áramforrást, úgyhogy ez is meg fog oldódni a mai nap, az biztos. Tökéletes, tökéletes. Valószínűleg a benzinpumpra menjek. Mi? Ez kegyetlen volt.
Nem hittem el! És akkor srácok, elindultam a Triumph Budapesttől. Első méterök. Kíváncsi vagyok majd a tapasztalatokra. Egy pici kis videózás biztos lesz, úgyhogy elindul az a folyamat most jelen pillanatban hétfő délután, hogy mai nap hazamegyök, ez ilyen 200 km, még majd látom, ha hazaérök Makó irányával, összekedem egyet kerülni, egy 200-300 kilométeres kört szeretnék menni, és utána a holnapi nap elég szaridőt mondanak egyébként, a 19-20 fokot, de megpróbálok egy 5-600 kilométert motorozni, és onnantól kezdve aztán a bejáratási időszak arról fog szólni, hogy péntekön meg szépen visszajövök a Triumph Budapesthöz, és leszervizelik a motort, és irány az Adria-túra. 29,5 fok, Nagykörösi út, és akkor szépen az autópálya elkerülésével én haza fogok Makó irányába menni. A fordulatomat itt a tankon azt írja, hogy 3500-nál én nagyon pörgessem tovább az első 160 kilométerbe. Én ezt meg is próbálom betartani. Nem is, hogy megpróbálom, én ezt be fogom tartani. Innentől fogva jön a tempomat, jön a szép finom gurulás, és előttem az élet, srácok. Szenzációs nap, nagyon remekül érzem magamat, elmondhatatlanul boldog vagyok. Hihetetlen. El se hiszem, hogy itt ülök a gépemen. Fölfoghatatlan, fölfoghatatlan. És akkor az első méterök a bejáratási időszakon, ez most éppen a 3500-as fordulatig írja a gépkönyve, hogy 160 km-t 3005 fölé nagyon pörgesd a motort. Én úgy látom, hogy éppen ez a 90-es tempó ez, ami fedi a valóságot. 6-ba szépen berakom, és a tempomat a 89-90-nel, az 3200-as fordulat. A motor csodálatos, az első 10-15 kilométeren túl vagyunk. Borzalmas, stabilnak tűnik, rezonancia szinte semmi a motoron. Azt veszem észre a kormányon. Nagyon jó kezelhető, nagyon jó kezes a motor. Egy újabb Tiger. Ott tartottam, hogy a városi forgalomban nagyon jól viselkedett a motor. Ez az elkövetkezendő hetek tényleg a motorozásról fog szólni, az összeszokásról, de én úgy látom, hogy ezzel nagy baj nem fog történni. Természetesen persze az előző típussal azért már tapasztalataim voltak, az előző szériával azért a kezelőszervek ugyanott vannak, és azt látom, hogy nagy gondot ennek a kezelése nem fog számomra okozni. Úgyhogy holnap az biztos, hogy elindulok egy nagyobb útra, akkor is majd egy pár kis videót biztos, hogy csinálni fogok erről, és akkor otthon találkozunk. Haza is értem Makóra, 200 km-t belecsavartam a gépbe, a mai délután teljesen pozitív, úgyhogy hónap folyt köv, hónap egy 600-ast kell beletekernem a gépbe, hogy péntekre a fölfele Pesti út 200 km-en möglegyek az 1000-es szervízre. Úgyhogy hónap akármilyen időjárás lesz, holnapi karika egy 600-as. Folyt köv.